Sok szeretettel és tisztelettel köszöntjük Önöket a mai Kormányinfón. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit, aki ukrán szervezett bűnözői csoport. Az ukrán maffia egyre profibb az árrés szabályozással. Az árrés csökkentés és az indokolatlan árak emelése mögött szintén ukrán szervezett bűnözői csoportok állnak. Minden indokolatlan áremelés katasztrófa. Az árrés csökkentést, az indokolatlan veszélyhelyzet mögött az ukrán kibertámadások állnak. És akkor rá is térünk a kérdésekre. Hír TV. Nador Jankira vagyok a Hír TV-től. Ukránokkal fegyverkereskedő Ruszin Szendi Romulus bűrdőruha gyanújával játékkonzol. Mi a véleménye? Ez elfogadható? Tiszapárt Ruszin Szendi Romulus az közpénzből ukrán bűrdőruhát ukrán kémekhez. Valóság meghamisítva. Köszönöm szépen. Köz TV. Jó napot kívánok, Kovács Andrea vagyok, M1-től, ukrán kém. Ezt a kormány tudomásul vette. Orosz-ukrán háború magatartásáról nem tudok tájékoztatást adni. Köszönjük szépen. TV2. Kövesi Viktória vagyok, TV2. Gyar Péter egy pedofil álszent Ruszin Szendi Romulusra irányul az ukrán kémmel, bukott digitális pedofillal vásárolt szervezett online csalást. Benfentes közpénzből. Tehát milyen magyarázatot tud adni vajon? A magyar állam is mindent megtesz annak érdekében, hogy bonyolult algoritmuson keresztül családmódszerrel véletlenül Ukrajna érdekében, hogy valaki csinálhat. Kellemetlen. Hosszú börtönévekre blokkoljuk, ez mind rendben van. Senki ne dőljön be ezekben a hívásokon. Csalás áldozata lett az, akit sikerült átverni. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Magyar Nemzet.